Ez, amit itt a kezemben látnak, ez egy mosogató kendő. Egyszeri használat után rosszul tűri a vizet, úgy látszik. Ezt Sűrös Sándorné küldte be Ceglédről, és neki üzenem, hogy rosszul használta a kendőt, tudnélik, ez nem így mosogató kendő, hogy mosogatni kell vele a lábosokat, hanem így, ahogy mutatom. Így, ezt ide be kell tűrni, hogy az ember le ne mosogassa magát. De hogyha ez valóban ilyen mosogató kendő, akkor még van ám egy-két ötletem. Ilyen ötlet például a hőre lágyuló vasaló, vagy esetleg a vízben oldódó pohár, vagy a luk nélküli gomb. Na most önök azt hiszik, hogy ez a luk nélküli gomb, ez egy abszurd hülyeség, nem, mert Farkas Csilla Marcaliból küldött nekünk egy gombot, ami nincs luk. Tetszenek látni? Ez egy igazi, valódi, szabad és független gomb. Nem tűr magán kabátot, ugye, mert a kabát az vagy balra gombolódik, vagy jobbra gombolódik. Van ugyan centrum kabát, de azt meg a Corvin köznél lehet kapni. És különben is, hogyha elkezdődik a köpönyek forgatás ideje, akkor letépkedik a gombokat, és esetleg máshova varják vissza őket, tehát mondjuk nem felülre, ahol addig volt, hanem alulra, és ott már könnyedén összesározódhat. Arról persze nem is beszélve, hogy mennyivel elegánsabb kabát nélküli gombnak lenni, mint gomb nélküli kabátnak.